Üdvözlök mindenkit a képernyők előtt, én Krádán vagyok, és egy újabb unboxing videót hoztam el nektek, mégpedig egy Kingston HyperX Savage 240 GB-os SSD meghajtó képében. Nos, ez is érkezett, igaz, nekem jelen pillanatban most is SSD van a gépben, egy Kingston HyperX 3K, de egy 120 GB-os. És jelen teljesen tökéletesen működik, nincs semmi problém, egyedül, hát mondani kényelmi okokból voltam kénytelen nagyobbra váltani, és egyszerűen nem férek el rajta. Szó, egész egyszerűen a programjaim, amiket használok, főleg a egyre hízó játékok, amik lehetnek akár 50-60 GB-osak is, egyszerűen nem lehet vele meglenni. És hát nem volt könnyű kiválasztani mégis melyik legyen. Sokat gondolkodtam melyik legyen, lehetett volna mondjuk egy Samsung 850 Evo, vagy 850 Pro is. A Pro tényleg gyorsabb, viszont sokkal drágább, mint amennyivel gyorsabb. Az Evo az is elvileg majdnem ugyanolyan gyors, mint a Pro, és sokkal olcsóbb is, de viszont nem annyira megbízható, legalábbis sokkal kisebb mennyiség adatot is tudunk ráírni. Úgyhogy ezért választottam ezt, mert tény, azért árban ez semmiben a legolcsóbb, de árérték viszonylatban ez az egyik legjobb. És hát megbízom a Kingstonban, ugyanis annak ellenére ez egy HyperX meghajtó. Ugye egyébként ez egy külön brand most már a Kingston berkén belül, amiben mondhatni a prémium vagy a gaming szegmens erősítik, és azon belül is memóriát, meg sok minden más is lehet kapni, pendrive-ot, stb. És azon belül is a 240 GB-os változat. És nézzük is meg, hogy mit található a dobozon. És hát ahhoz képest egyébként sokkal kisebb, mint amire számítottam. Az előző 3K-nak sokkal nagyobb volt a doboza, de igazából az mellékes. Látható előről maga az SSD képe, 3 év garancia van rá. Mondjuk ilyen szempontból a Samsungnak is előnye van, mert vagy 5, vagy 10 évet adnak, ezt most fejben meg nem mondom. Viszont nem kicsit javítottak az olvasás és írás értéken, ami jelen esetben, nem tudom mennyire tudok ráközelíteni, 560 MB/s olvasás és 530 per-szekes írás az attó rendszer benchmark szerint, de hát ugye ezek szintetikus adatok, minket a valós teljesítmény érdekel. És egyébként ebből kétféle változat létezik, amit az itt lévő kódon lehet megnézni, ez a jelen esetben az A változat, ami mondhatni az alapmodell. Ez nincsen annyi tartozék, ebből van egy B változat is, amiben van egy külső USB-s ház, egy ahhoz tartozó kábel, valamint egy szerelőkészlet, de nekem ezek már vannak, úgyhogy erre nem volt szükség. Nézzük is, hogy mit rejt maga a doboz. Itt belül nincs semmi. Régebben itt még volt egy felirat az előző modelleknél. És itt is van, ami kis SSD meghajtunk, azt a mindenit. Jóval nehezebb, mint amire számítottam. Tehát tény ez. Ez fémháznak tűnik, mindjárt ezt egy kicsit később megnézzük. Igen, ha jól emlékszem, extra minden. Igen, ez egy átalakító, vagy nem, ez egy kibélelő párna. Mindjárt megnézem. Megmondom őszintén, per pillanat nem vagyok ebben biztos, igen. Ez maga egy 3,5-es átalakító keret, ugye ide beletesszük ugye magát az SSD-t, és akkor ezt közvetlenül hagyományos Merevence helyre is be tudjuk rakni, és igen, itt látszik HyperX felirat, ott figyel rajta. De nem vagyok ebben biztos, de szerintem ez az átalakító keret, amivel 9,5 mm magas helyre is be lehet építeni a notebookba. Ugye maga ez az SSD 7 mm vastag, ami ugye a legkisebb ultrabookokba is beleférjen. És ez így beépítve, akár a újabb Note SG-ből is lehet használni. Illetve kettő szett csavar, ugye az egyik a kerethez kell, a másik pedig magához a házoló beépítéshez. Egy HyperX matrica, akár csak az előzőekhez. Egy jótállási jegy. Illetve a Kingstontól megszokott, csak most a kódot letakarom nektek, az Acronix lemezkezelő szoftver, amit ugye arra kell, hogy közvetlenül, hogyha új külső házunk van, akkor egy az egyben a jelenlegi rendszerünk rendszerpartícióját át tudjuk oda másolni. Most egy kicsit így elpakolok, innen a zsúból, hogy egy kicsit közebbre megvizsgáljuk, illetve idehozom az előző SSD-met is. Na, matricán ezen akar feljönni. Na, itt van egymás mellett ugye maga a két SSD meghajtó, mert se kell ide. Hát külsőleg nem sok minden, nem olyan jelentősek a változások. Az újabb szériához képest ugye ez kisebb, ugye az előző az 9,5 mm magas volt, ez viszont csak 7 mm-es. Valamint a színes szállítás is változott, ugye ez az előző, ez ilyen, hát száhúzott mintás, de egyébként, hát
Ez közelről nézve, hát ez is mint olyan lenne, csak nem annyira, de mindegy. Úgyis a legfőképp a színösszállításon változott, az előző ilyen grafit szürke vagy metál, nem tudom pontosan ez milyen jellegű szín, ez pedig szürke, fekete és vörös színekben pompázik. És újra is egyébként érezhetően nehezebb. De egyébként úgysem ez a lényeg, úgyis a fő lényeg az, ami belül van. Ami csak még érdekesség, hogy elméletileg ez a Savage még ennél az előző szériánál is gyorsabb, ugye ebben egy Sand Force SF2281-es vezérlőcsi dolgozott, ebben viszont már egy másik generációs Phison SoC felelős, meg 4 magos processzorral rendelkezik, 256 megás gyorsítótára van, és nagyon megbíznak a képességeiben a Kingston mérnökök, mert állítólag erre az SSD-re 306 terabájtnyi adatot írhatunk, bármiféle adatvesztés nélkül, elméletileg. Még ez a 120 gigás HyperX 3K-ra körülbelül 76 terabájtot lehet írni állítólag minden probléma nélkül. Nem jelenti azt feltétlenül, hogy csak eddig működik és utána vége, hanem ez az, amit elvileg garantáltan ki kéne bírnia. Na, a dobozról így kb. Ennyit, akkor most átmásolom a rendszerpartíciómat a HyperX Savage SSD-re, és utána végzünk egy kis összehasonlítást, megnézzük, hogy a gép hogyan startol ezzel a régivel, és ezzel az újjal, és megnézzünk egy izmosabb játékot is, hogy az alatt mit reagál. Na, mindjárt jövök vissza. Most csak szeretném nektek megmutatni, hogy jelenleg hogy tartok. Ugye említettem, hogy ez az Acronix, nem tudom mennyire látszik, Acronix lemezkezelő szoftver jár, de kiderült, hogy ez sem teljes értékű verzió, ráadásul eléggé macerással használható, úgyhogy én inkább ezt a Macrisium Reflect programot használom, teljesen egyszerűen lehet konfigurálni, és már szépen megy is a telepítés. Hát igaz, hogy a kábele gyorsabb lett volna, de nem akartam most egy félképet újra kábelezni, úgyhogy jelenleg itt van ez a új SSD ebben a régi házban. Az SSD jelenleg itt van a földön, mert még visszarakni sem volt kedvem, mert már kicsavaroztam a 2,5-es házból. Úgyhogy most ezzel még elszütjük a gép egy darabig, majd utána kiszedem a régi SSD-t, berakom az újat, aztán majd meglátjuk, hogy olyan zajlik. Hát mondjuk azért jó lenne egy hátralévő időt kiírna. De szerintem az minimum egy olyan 20-25 perc, tekintve a USB 30 megás írási limitjét. Szóval legközelebb már csak gépindításokkal fogok jelentkezni.